Tehát itt van a körte. Körülbelül ez az állag látszik, ahogy pucolom, hogy milyennek kell lenni. Úgy látom, ennek is lesz lakója. Sajnos így, hogy idén kevesebb csirke van a takarmányárak miatt, így de kukac is könnyebben át tud telelni. Na, akkor félbevágom, kipucolom, és citromos vízbe rakom. Előtte már az üvegeket kimostam, most a sütőbe hőkezelem. És ha kész vagyok, majd szépen belepakolom, egy pici cukor, fahéj, szegfűszeg, feltöltöm vízzel, és úgy fogom dunsztba rakni. Hála Istennek, hogy most mindenki itt nyüzsödik dudál, de remélem azért. Tehát látszik a kört állagá, hogy még nem az a vad kemény, de nem az a kásás, amit úgy jó enni, hogy folyik a leve meg, úgy tudom én, mert az már ugye pépes lesz, és a kompótnak az a lényege, vagy befőtnek, hát ebbe is van lakó, nincs mese, tehát hogy azért az úgy kicsit roppanjon, amikor esszük, mert ahogy szétmegy, az már nem annyira finom. Körülbelül ennyi a kört előkészítése. Tehát itt vannak az üvegek, megtöltöttem a gyümölcsel. Látszik, hogy azért ez az üveg ez fele akkora, mint a normál befőttes üveg. Itt vannak összetörve a fahéj darabkák, illetve a szegfűszeg. Dobok egyet-egyet. Körülbelül így fűszerezem be, egy icipici fahéj, egy-egy szegfűszeg, és most föltöltöm vízzel. Még egy dolgot elfelejtettem, csak azért, hogy a bűnözés érzése is meglegyen. Egy icipici cukrot szórok mindegyiknek a tetejére, de látszik, hogy tényleg nem sokat. Tehát ez sima csapvíz, semmi extra. Jött egy darázs is, nagyon tudok neki örülni. Épp hiányzott. Isteni jó illat van már egyébként, ahogy megázott egy kicsit a fahéj, meg a szegfűszer. Már is csuda illat van, valószínűleg ez a nyavajás darázs is erre jött, illetve nyilván itt a cukor. Ezeknek hihetetlen szimatuk van. Szerencsére a gyümölcspucolásnál még nem volt itt. Jó, most már szórakoztat itt a fülemnél is. A kupakokat úgy intézem, hogy mindig új kupakot használok, elmosom, pálinkába áztatom, és fel. De hát nyilván mindjárt meghúzom csak, hogy felszabaduljon a kezem, addig azért várni kell. Pálinka, és így. Ez azért érdekes, mert a kupakot nem lehet hőkezelni, mert nem annyira bírja. Legalábbis azzal a módszerrel, ami nekem van, mert nekem nincsen mosogatógépem. És emiatt én a gázsütőbe hőkezelem az üvegeket, illetve ha keveset kell elrakni, akkor a mikrohullámú sütőbe szoktam csírátlanítani. Színpadot átrendeztem, meghúztam a kupakokat, itt kihoztam a befőzőautomatát, és most nincs szörfőzés, nincs legperfőzés, dunsztolás van, erre is lehet használni. Szépen bepakolgatom az üvegeket, még adtak is egy ilyen kis műanyag bizbaszt is ide alá, hogy ne közvetlen a fémre kelljen rakni. Szépen berakosgatom. Egy darab kivételével elférnek egymás mellett, most emiatt az egy miatt több vizet kell, hogy melegítsek. Arra jó legalább, hogy látszik, hogy több szinten meg lehet pakolni az edényt, tehát gyakorlatilag ennek a fölsőnek a
majdnem kupakig ér a víz. Megnéztem a katalógusba, vagy használati útmutatóba, amit adtak, hogy körte befőttnél 90 fok és 30 perc a dunsztolás. Úgyhogy beállítottam, 90 fokot, ahogy eléri, onnan fog indulni a 30 perc. Na, lejárt a fél óra. Itt vannak az üvegek, most ezeket szépen kiszedegetem. Most kicsit húzok a kupakokon, mert ilyenkor az a tapasztalat, hogy egyet lehet rajta húzni, és akkor már is rakom dunszba őket, ezúttal száraz dunszba. Ez fura, mert a hagyományos kupakon tudtam húzni, ezen az újfajta széles kupakon, ezen nem, ez nagyon stabilan rágyógyult szinte az üvegre. Most megyek és bebudulálom őket. Feldolgoztam a maradék körtént, három rétegben raktam az üvegeket a befőző automatába.